Törött lábbal indul a Macau GP-n Bitter Sándor. A magyar motorost a 2011-es Man-szigeti verseny óta folyamatosan csak csalódások érték, de a mostani meghívás azt bizonyítja, hogy továbbra is a világ 36 legjobb utcai versenyzője között tartják számon. Bitti az utcai versenyek mellett boxol, edzőterembe jár, biciklizik, és nem kevesebb, mint 20 éve motocrossozik is. A kedvenc solymári pálya ugratói azonban mégis sokszor erősebbnek bizonyulnak, mint azok meglovaglói. Pár hónapja Déci Balázs, nemrég pedig Bitti szenvedett sérülést crosszozás közben. Túlugrottam egy ugrót, és baromi nagy szél volt, és így kifújta alólam a motort. Tehát nem az, hogy eltekertem és rosszul érkeztem, hanem egyenes irányba, csak kifújta úgy alólam, hogy a lábtartó, a váltókar, meg ugye a csizmám, tehát a lábam ért le, és ott nagyon nagyot, mert ugye nem a levevőre érkeztem, hanem ki a síkrészre. Ez kellett az is, hogy hátszél legyen, meg az, hogy oldalszél is. Öngenképpen láthattad, hogy nem volt túl egyszerű a dolog. Eltört a sípcsontom, ilyen nagy harántörés volt, éppen csak nem lett nyílt, meg a haránt, vagy a szárkapos csontom. Ami most a legnagyobb problémát okozza az az, hogy és fájdalmat is, hogy ki kellett szedni azt a két lemezt és 12 csavart, mert pont odáig le kellett, hogy nyúljon ez az új vasdarab, amit alul megfogadta 2 csavarral, meg fölül 2 csavarral. Most a törés maga az nagyjából fix, de ez, hogy ennyire átbolygattak itt mindent, meg ennyi sérülés volt, most is fennáll a trombózis veszélye. A sok csalódás után most már minden rendeződni látszik. Közben persze szerveztem már a Macau GP-t, ami már 2006-ban én szerepeltem ott, és 3. legjobb újonc lettem, de oda nagyon nehéz bekerülni, mert a világ legjobb 36 utcai versenyzőjét hívják meg, ami hát egy nagyon nagy kuriózum dolog. Kaptam egy ajánlatot a Gary Johnson barátomtól, aki szintén most a Quattroplante Kawasaki-nál indul, ez egy gyári alakulat. Most még az is egy jó hír, hogy az 1-es boxban leszünk, de egyébként ezt a kórházban még nem tudtam az operáció napján, de egy nappal később már igen, hogy elfogadták a nevezésemet. 7 év után újra először, és 77-es rajtszámmal megyek. És a Quattroplante épített most 4, tehát egy 4 fős versenyzői gázdának, szinte azonos motorokat. Ez félig Superbike, félig Superstock, tehát én ezt is kértem egyébként. Én sokszor voltam így erdőben, hogy a Superbike futóművet én nem tudtam annyira jól beállítani, hiába méregdrága, hogyha nem megfelelő a mérnöki gárda, vagy nem tudok megfelelő visszajelzést adni, akkor nekem sokkal jobb, hogy a Superstock az eleje a motornak, szóval egy kicsit ilyen mixelt motorok, de hát top motor, tehát a motoron nem fog múlni, a motor az ott tud menni az első 5-be. Ez most rajtam fog múlani majd, hogy vissza tudok, fel tudom venni velük a ritmust újból. Október 20-án az összes csapatnak egyszerre egy hajóval viszik ki az összes motorját, bőrruhát, mindent a versenyzőknek Macauba, és mi csak november 6-án repülünk. Hát talán november 6-ára már nem kell Mancauba járnom, de erre a tesztre még Mancauval fogok kimenni Silverstone-ba. Orvosi utasításra minden nap kemény edzésprogram vár Bittire, hogy mankó nélkül tudjon majd rajthozállni Macauban. Tehát egy megvan szabva, hogy 1500-szor kell megemelni a lábamat per nap, tehát itt van mind a kettőt, tehát így fölfelé, de ez úgy jön ki, az 1500 az nagyon sok egyébként, ez úgy jön ki, hogy 100-szor emelem meg, akkor 50-szer csinálom ezt a boka integetést, és akkor 50-szer még ezt a beharítást, de most már megnézed, most már úgy van a lábam, hogy most már simán ki tudom csapni a térdem, úgyhogy semmi gond. Úgyhogy váltani meg már tudok, úgyhogy reméljük, hogy ez nem fog gátolni sem a tesztben, sem majd a versenyen. A verseny hangulata semmihez sem fogható, hiszen egy repülőjárattal utazik ki az összes versenyző, a verseny ideje alatt pedig egy utcában van elszállásolva a teljes mezőny, beleértve a WTCC-s, F3-as csapatokat és persze a motorosokat. Ez a különleges utcai pálya Bitti kedvencévé nőtte ki magát. Egyfolytában falak között megyünk.
Ez egy, ugye úgy hívják, hogy mini Las Vegas, tehát úgy is csinálták meg. Nagyon jó, mert a hegyi szakaszon ott van ez, ahol mondom, hogy a vállunkkal hozzá kell érni. Alapvető különbség az ugye, hogy ez a pálya rövidebb, tehát ez csak 11 km hosszú, míg a Makó, ugye, míg a Mennsziget ugye 60,5 km, tehát az betanulni nagyon, tehát jóval nehezebb. Itt viszont meg sőt a Menszigeten ugye 10 másodpercenként indítják a versenyzőket. Itt Makónak a veszélyességét az okozza, hogy ugyanúgy, mint egy rendes MotoGP versenyen, vagy egy Superbike VB-n, vagy akár egy magyar bajnokin, hogy egyszer rajta lesz a 36 ember, tehát ott már a könyveknek kint kell lenni és lögdösödni. Tehát nagyon merésznek kell lenni féktávokon, meg erőzésekkor, ugyanakkor meg sportszerűnek. Itt azért nagyon-nagyon okosan kell menni, hát természetesen bátran, de az egésznek az élvezeti faktora az olyan magas, hogy hihetetlen. Úgy gondolom, hogy még 2 éven van, amit nagyon szeretnék ki teljes erőbedobással, elsősorban ugye az utcai versenyek, tehát a Mennsziget és a Makó az semmiképp nem szeretném, ha kimaradna, és akkor van egy másik opció, hogy Mennsziget és Makó, illetve Mennsziget Makó, és akkor 2 opció van, hogy vagy megyek 5 BSB Superstock futamot ugyanezzel a csapattal, vagy pedig nem megyek BSB-be, hanem a Nordas 200-on meg az Ulster Grand Touron is elindulok, tehát akkor csak az utcai versenyek maradnak, és akkor az itthoni kavával meg a környező versenyeken megmérettetjük magunkat. Beyond all the misery of mathematics, with the 6 million ways to live. 6 million.